éjszakák után felébredsz. Félek, hogy nem érezhetem az illatod, soha nem kapom vissza a csillagom. Enyém a perc, enyém most ez a pillanat, minden emlékünk örökre itt marad. Leszek a válasz, ha nem tudod merre mész, közös utunkon egyszer majd célba érsz. Oh, oh, tanulj meg a széllel szállni. Oh, oh, nem akarok többet várni. Néha csak megpihennék a karodban, veled messzire szöknék a napokban. Nem érdekel, hogy a holnap majd ránk talál, közös utunkon többé már nincs határ. Enyém a mindened, én a tiéd vagyok, olyan szépen ragyognak a csillagok.